Jansen Fater, és ott van természetesen, egészen elképesztő hangulatot fognak teremteni majd a fanklub hívei, akik között gondolom jó néhány rokon is van. Tutifix. Ahol sárga pólót látunk, ott az a... az ott a Jansen különítmény. És akinek nincsen haja, az hozott parókát. Zseniálisak. Elképesztő. Tehát az, hogy valaki néhány hét hónap leforgása alatt egy ilyen kultuszt alakítson ki maga körül, hát ez a legnagyobbaknak az ismérve. Tényleg zseniális. De, na, ezek a jelenségek, ezek a karakterek azok, akik az utóbbi években számomra egy picit hiányoztak a dartsból, a PDC-ből, de hát szerencsére azért az ifjoncok között van bőven utánpótlás, van miből meríteni. És azért... figyelj, Danny Jansen egyszer már nem is olyan nagyon régen legyőzte 6-5-re Van der Fortot. Hát miért sikerült ez még egyszer? Bármi megtörtént ezen a találkozón. Nyilván két közönség kedvencről van szó. Van der Fortot legalább annyian szeretik, mint Danny Jansent. Azért a tapasztalat inkább Van der Fort mellett van, de tudjuk nagyon jól, és erre már a mostani versenyen is volt példa, hogy nem minden a tapasztalat, nem minden a rutin. Néha az ifjonti hév azért hát, túl tudja vinni az embert a legnehezebb megpróbáltatásokon is. Szerintem Bialecki mellett a másik legfiatalabb Jansen a maga 20 évével. Bizony. Simán lehetne az apja Van der Fort. Ugye Van der Fort Prágában játszott, remekül ott elődöntős volt a European Tour fordulóban. Rob Cross-tól kapott aztán ott ki. Kíváncsi vagyok, hogy most meddig menetel majd. 121. Ezzel már is 200 pont alatt van Van der Fort. 60. Egy jó kis Guns N' Roses-re sasszézott be Danny Jansen. Szép. 60. Marad a 120. A Van der Fort bevonuló zenéjese rossz ez a Give It Up. 47 éves lesz már a holland romboló. Dupla 20 a játék a Shanghaiért, és megcsinálja! Igen, szép. Rögtön egy 15 nyilas játék, és rögtön egy break Van der Forttól. És azért Jansen szempontjából nem szabad elfelejteni azt az apróságot sem, hogy azért egy hazai legenda ellen játszik, és azt azért tudni kell feldolgozni. Bizony. Hát azért ne felejtsük, egy olyan játékossal vív most éppen, aki 140, akinek a mérkőzésein ő felnőtt. Hát jól mondod, egyébként 1985 óta dartsozik Jansen. Hol volt akkor még Danny? Vagy illetve Van der Fort, hol volt akkor Jansen? Hát még akkor szerintem kúsz a gondolat sem volt. Hihetetlen, 2002-es születésű a holland. Na, ilyet nagyon ritkán látni. 3 darab 5-ös. Apró homokszem a gépezetben. És egyből jön a bünti. De érdekesen dobja a nyilakat Jansen. Igen, alapból a testhelyzete is egy kicsit unortodox. Nagyon kifacsart, nagyon kicsavart az a beállása, hogy odaáll a dobóvonalhoz. Ugye a támasztó lába az szemből nézve balra kiáll, tehát nagyon sokat csavar a csípőjén, legalábbis többet, mint amennyit szerintem kellene, de nyilván ezt mindenki maga tudja. Mintha a régi Lakeside-i BDO VB-kről csempészték volna ide Danny Jansen, ott voltak ilyen fazonok. Na, dupla 12 akkor, és azt csinálja! Az szép, 1-1. Egyébként igen, most gondolj bele, hogy mondhatjuk azt, hogy Danny Jansen a 2020-as évek Steve Beatonje.
Csak annyi a különbség, hogy neki nem kell dajerolni. Száz, hát nagyon ügyes srác. Sokat fog még róla hallani. Biztos vagyunk benne én is. Az édesapát elnöknek szeretnék, oké. Ki tudja, mit hoz a jövő. Itt van Márkó Jánszen. Igen, Márkó? Igen. Papa? Ő is dárcozott? Tudod? Szerintem igen. Én már csak úgy találkoztam vele, hogy kísértem mindig a fiát a különböző versenyekre. De 1000 fokon ég állandóan a papája. Megállás nélkül. Milyen slepje van, hihetetlen. A Taylor dalt is átköltik Danny Jensen nevére, mindent. Ettől a mérkőzéstől vártam egyébként a legjobb hangulatot. Igen. 164 kiszállón van Van der Voort, úgyhogy Jensennek kapkodnia kell magát. 95-tel 101-re jön le. Á, így nem. Tripla 19. Igen, akkor tripla 17-re kell menni. Maradjon a 36 pont. Szimpla lett, így marad a 70. Az jó. És a dupla 20 akkor megcsinálja! 100 pluszos, és 2-1-re vezet. Van der Voortnak volt egy 120-as, Danny Jensennek van egy 101-es kiszállója. Mallet, az a Bece neve? Igen. Mallet. A Márna. A Márna, igen, igen. Tengeri perhal, Márna. Hihetetlen. És milyen érdekes, hogy amilyen jó a hangulat, amilyen pörgősen játszanak, neked feltűnik az, hogy Jensennek egyébként 79,17 az átlag? Abszolút nem. Ugye? Az elsőben volt 61, azt pillanatra megnéztem. Tehát mondtam magamban, hogy ezt... Na? 139, hogy ezt írjuk a kezdeti lámpaláz számlájára. És így is tud vezetni. Óriási. Akartam kérdezni tőled, hogy mennyit jelenthet a nézősereg, hány leget egy ilyen meccsen? Egy ilyen meccsen 6-ot. '58 csak ez így Jensennek. Egy tripla a helyén, nagyon jó a folytatás. Marad a 76 pont. Jobb helyzetben van így Van der Voort, kellene a tripla Jensennek, de nem jön. Nem, nem. Szépen egy csokorban, de mindegyik a tripla drótja fölött. És akkor a holland óriás, vagy inkább romboló. Nem jó a dupla 20. Jensen meglepheti még 144-ről. Így már fogja. Nem. Az igen! De jó korrigált. 112-es kerekítés 32-re. Na de a dupla 10. Megvan szép. Első nyilla, nagyon szép játék. 2-2. Örülünk, Vincent. Örülünk, Vincent. Puska kellett volna ez a melóhoz. 180! Ez jó. Ponyvaregényből valami. Más részletekből nem szeretnék idézni, mert azok... Jobb a festéket. Hát tarantínósak maradjunk annyiban. 60. Átlagok. Az angol kommentátorok is egyébként arról beszélnek, hogy 6 hónap alatt nagyobb népszerűségre tett szedden ilyen szerint mások egy évtized alatt. Hát igen, igen. És van benne valami. És mindezt, hát mindezt egyébként úgy, hogy teljesen mentes mindenféle manírtól, mindenféle allűrtől, csak feljön szerényen, megköszöni a támogatást, teszi a dolgát, lejátsza a meccseit.
Tehát ezt lehet így is csinálni. Ilyen alázattal, tényleg ilyen odaadással, ahogy Danián Szent teszi. Vissza 19-re, az se rossz, hogyha 11-re. Jól számol a gyerek. Nagyon nem jól. Nem először szúrom ki. Hát a hollandoknál általában sem szokott azért probléma lenni a matekkal, legalábbis ezen a szinten már. 140, tehát Jansennek oda kell magát tenni. Dupla 10. Még egy. Nem jó oda kár érte. Nem jó, úgyhogy most itt ellophatja ezt a leget tőle. Van der Fart. Tripla 20. 16-os. És a dupla 20. Ott is van! Nagyon büntet. Szép! Ez ilyen körmös volt. Bizony. Van der Fart elővette a vonalzót és oda csapott. Igen, igen. Én még kaptam gyerekkoromban, te igen? Én már nem. Te már nem. Mondjuk rosszul járt volna a tanár. De akkor ezt természetesnek vettük. Hát rendben van, csak én apám példáját követtem volna. Hát mert volt olyan, hogy körmöst akartak neki adni, és cserébe belerúgott a tanárnak a lábába. Az igen. Vagány volt az öregem. Ugye. Feltételes reflex. Ennyi. No. Az jó. Az is. 140 megint. Remekül haladt Van der Fart. Száz Jansentől. Igen, lassan már elkészíthetnék Jansen wiki oldalát, hogy több infót megtudjunk róla. Illendő lenne. De hát ami késik, nem múlik. Nagy sztár lesz ez a gyerek szerintem nem sokára. Jó a tripla. Váltani kell 19-re. Ott is jön egy tripla. 132 marad. Na de Van der Fart 155-re. Nehéz kiszálló, de nem megoldhatatlan. Viszont így már nem lesz meg. Tripla 17. Gyönyörű. Marad a 24 pont. Zseniális játék. Kell a bull vagy a 25. És így már ez nem lesz meg ez a kiszálló. És Van der Fart azért úgy csendesen 94 körülire tornázta fel az átlagát is. Kiszállózás eddig bődületesen jó, és most is. Tartja a kezdését Van der Fart. 5 per 4-es a kiszállózása. Ki 80%. Brutál. Úgyhogy Jansenés sem rossz. Tehát ez az 5 per 2 abszolút elmegy. Úgy egyébként. Hát Van der Fart mögött tényleg egészen elképesztő rutin van, és ezt a rutint csak úgy lehet legyőzni fiatalos hévvel, ha Danny Jansen a maximumot nyújtja. Jelen pillanatban egyébként pont ez a rutin az, ami a különbséget jelenti. Hopp, ízelt lábú, betévedt? Igen, nem akarta föltűzni oda a szitakötőt. Olyan erőteljesen dob Van der Fart, hogy néha a nyílnak a hegye teljesen eltűnik a szizálban. Észrevetted? De nem csak az, rájöttem, hogy nem az volt a problémája Van der Fartnak, hogy ott berepült egy ízelt lábú. Hanem a tábla fölötti kamera mozgott. Aha, ott a gond. A tábla feletti kamera az most jelenleg használhatatlan. Egyébként a tábla nem mozog jobbra-balra? Nem, hát az ki van merevítve. Azt annyira fixálva van, hogy az nem nagyon, mozoghat. Az nagyon, tehát az amatőr kategória, hogyha felrakunk úgy egy táblát, hogy mozogjon. Voltam már ilyen versenyen is egyébként, ahol mozgott a tábla. Azért kérdezem, Nem, PDC versenyen ez elképzelhetetlen. 121-el marad a 84 pont. Az előbb Van der Fartnak nem ment a 155. Jansennek se fog. Viszont ő nem kerekít le 24-re, ahogy Vincent Van der Fart tette, az előbb 72 marad. 84-re tripla 20. Akkor trip... Nem, zavarja nagyon a kamera. Meg is áll. De ezt most teljesen nem értem a közönségnek, igaza van Van der Fartnak, tehát az ott nagyon zavaró, hogy a tábla fölött nem megfelelően működik az a technikai készülék.
Mi lehet a baj konkrétan? Nem tudom, hogy minek köszönhető, hogy elromlott, de nyilván a mérkőzést követően ezt javítani kell. El is szúrja ám nagyon ezt a körét. Kérdés, hogy... Igen, Jansen. Neki megvan a tripla 16 és a dupla 12 is kétnyiból megoldja a 72-es kiszállót. Ugye, őt nem zavarta a kamera. 4-3, na ez egy érdekes pillanat, mert akár még meg is fordulhat a széljárás. Igen, csak az nagyon-nagyon rossz, hogyha egy ilyen kívülálló dolgom megy el egy mérkőzés. 60. Itt az esély Jansen előtt. Na, lehet, hogy még valaki ott... Aha. Lehet, hogy még be is ment valaki a technikai személyzetből, és elkezdett ott matatni, és még azt is látták azon a pici lyukon keresztül. Ennyire ki tudja billenteni? Ez nagyon. Lelki egyensúlyából? Vagy ez nagyon könnyen. Aha. Folyamatosan mutogat Van der Fort. Ilyen szempontból a 2012-es UK Open volt például legendás, illetve annak a döntője, amit Phil Taylor és Robert Thornton játszott egymás ellen. És Taylor a mérkőzés elejét nagyon szépen dominálta, majd egyszer csak a nézőtérről valaki megpróbált felrohanni a színpadra. Időben megállították, tehát leterítették még a nézőtéren az ember, csak követte egy hatalmas csattanás. És ez annyira kizökkentette Taylort, hogy onnantól kezdve teljesen szétesett a játéka, és 11-5-re kikapott Thorntontól. És addig vezetett? Addig vezetett? Hát ez óriási. 140, Jansen. Na talán megnyugszik Van der Fort. Nagyon szép 130-as kerekítés, marad a 74 pont. Nem lesz meg a 161 Jansennek. 64 marad. Az jó. Dupla 16. Nincs meg, nem oldja meg. Na ez érdekes, lehetne akkor most 4-4. Ha talál triplát Jansen, akkor két nyila lesz, hogyha szimplát, akkor egy nyila lesz a duplára. Talán. Két nyila lesz, dupla talán. 8. Még mindig dupla 8. És megcsinálja! 4-4! Hoppá! Na most jön meg akkor a fanklub hangja. És ő kezdhet. ...89-es átlaggal, 50%-os kiszállózással Jansen. A legmagasabb neki 101, Van der Fortnak 120-as kiszálló. Van der Fort átlaga még egyelőre jobb. De ez a kamerás mizéria. Talán Jansen javára is dönthet a későbbiekben. Százas. És ez külön zavaró, meg külön fájdalmas lehet, hogy mindez ugye hazai környezetben történik vele. Nyilván még nincsen vége a találkozónak, de bármi megtörtént a következő kettő vagy három legben. Például egy 177-es kör Van der Forttól. Ezért nem zavarta őt meg annyira. 140 a válasz. Parkodik Jansen is, ő is kiszállón. Hátsó pályáról Van der Fort próbál rabolni egyet. 146 nem lesz meg. De nagyon szép, végén jön a tripla 18, így marad az 52. Az jó. Nem lesz meg a 160. Tripla 16? Tripla 7 lett. ...12, dupla 20. Dupla 10. Persze. 5-4. Újabb 15 nyilas játék és újabb break. Van der Fort
5-4-nél első pályán kezdhet a győzelemért. Aki itt nyer, holnap Michael Smith-szel fog összecsapni a 32 között. Addig csak megjavul az a kamera. Bízunk benne. Száz. Százas. De három nyílben maradt. 45. Kezd el úszni a mérkőzés Dani Hansen szempontjából. Közel 100 pontos hátrányban van, plusz ugye körhátrányban. Ó, oh, na erre Van der Voort. 50 mindössze. Gondoskodik arról, hogy még legyen izgalom. Még egy tripla kellene. 100. 100-as. Így azért még mindig jobb helyzetben van a rutinosabb holland játékos. Számolj! Nem számol, 45 a dobás, nincsen kiszállón Van der Voort. Most ha te lennél az edzője. Hú, már kapná a csicskalángost. Legyen elég egy körmös. Nem, nem érem be annyival. Na, hova faragja le? Székelyt is folyamatosan szapultam, hogy nem tudsz számolni. 60, marad a 106. Nézzük Janssent, hogy meg kéne csinálni. Átváltott 18-asra, de ott se jött a tripla, 98 marad. Akár a meccsér. Ott maradt a tripla 20-ason. Az jött. Ez érdekes váltás volt. Hát még bejöhet. 18 maradt. Nem tudom, mennyire volt, nem tudom, mennyire volt tudatos ez a kerekítés. És itt lehet a vége. Ez meccs dupla 9. Az első nem jó. Aha, és besokol! Na, ez érdekes, a 12-esben landolt. Itt van, Janssen egyenlíthet. Ezt most elszórakozta Van der Voort. Janssen visszatér. Dupla 10. Megvan! Megvan! 5-5! Döntőleg! És ugye volt már egy 6-5-ös meccsük a közelmúltban, amit Janssen nyert. Megismétlődik a történelem? Azt még nem tudjuk, de az minden esetre megemlítésem értő, hogy Van der Voort nagyon szimpatikusan, mosolyogva vette tudomásul azt, hogy döntőleg következik. Hát egy kicsit kényszeredetten. Hát az mindegy, de akkor is tudott hozzá jó képet vágni. Ebből is látszik, hogy mennyivel külön például nálam, mert én ilyenkor már duzzognék ezzelrel, úgyhogy... Én nem vagyok se egy jó versenyző típus, vesztes típusnak, meg aztán végképp tényleg kritikán aluli vagyok. Én nagyon hisztis játékos vagyok. A váltás nem sikerül. Mindig jobb Van der Voort átlaga, és ez valószínűleg marad is a meccs végéig. 140. Szép. A papa most milyen nyugodtan figyel. Hát... Örjöngeni szokott ő is. Igen, most egy kicsit máshogyan éli meg ezt a szituációt. Százas. Nagy különbség nincsen. Mind a kettőknek kell legalább egy tripla kiszállóhoz. Janssennek jön kettő! Visszahozhatja. Már nagyon-nagyon úgy tűnt, hogy ez elúszik. Ez a márna. Nincsen nem benne a bullban. Úgyhogy jön Van der Voort. Tripla 19. Lesz-e bravúr itt a végén tőle? Nem. És ezzel el is szállt az esély a kiszállóra. 26! Édes Istenem! Dani Janssen! Három meccs nyíl! Eljutott ide Janssen! És megvan! Atran. És megvan!
másodszor is megveri 6-5-re Van der Poortot. Óriási. Hát szép győzelem. Egy hektikus meccsen. Abszolút. Nagyjából legál mérkőzést játszottak, egy picivel magasabb Van der Poortnak a körátlag, a 89-83, Jansennek 86-63. Nem ezen múlott igazából. No, hát akkor innen folytatjuk tovább. Csisznával és Razmával, az lesz a mai utolsó mérkőzésünk.